Nem tudom, Gebei, mintha gondolkodott volna. Én is úgy láttam, hogy a kezét emelné, hogy kiállítás, mégsem. Így már fehérvári lövés a másik oldalon. Kovács Csaba. Kis szerencsével marad a fehérváriaknál a pak. Kovács. Ott abban a teretben jól folyik a korong, középre is lehet adni. Jól védekezik. Hősiesen és eddig eredményesen az Újpest. A kapu előtt. Ez így is gyönyörű csel, bent az egyenlítő gól. Ez már biztos, hogy átcsúszott. Jason Guerrero a gólszerző. 1-1. Akkor, amikor másfél perc sincs már hátra a második harmadból. Túlságosan betömörültek a védők a kapu elé. Kicsit kikerülte őket a légiós, és talán hozzá is ért a kapus. Én is úgy láttam, hogy lelassult a korong a lövés után. Az gyönyörű volt, amit a körben mutatott be, az volt a lényeg, hogy gólhelyzetbe került. Itt lesz majd egy csele. Itt ja, hozzáért a kapus. Parkolról pattant be,